Sziasztok, Luca Anna vagyok, autószerelő tanuló. Ezt a videót kifejezetten a szórakoztatás, illetve saját magam gyakorlása érdekében készítettem el. Ez egy 2003-as Chrysler Sebring Convertible, melynek a problémája az volt, hogy nem működött a tolatólámpám. Ugye megnéztem az égőket, ebből az egyik égő sajnos kiégett, illetve maga a foglalata korrodálódott, azt kellett egy kicsit felújítani. Hogyha nem ez a probléma, tehát hogy ezt kijavítottuk és továbbra is fönnáll a probléma, akkor lehet ugye a kapcsolótábla, ott kell megnézni a problémát, hogy esetleg ott romlott el, vagy az én esetemben ugye megnéztük a rükverc kapcsolót, a rükverc kapcsoló gombát, hogy ott minden rendben van-e, esetleg az korrodálódott. Ezt fogom nektek bemutatni, mert igazából ez nekem megoldotta a problémát. Sziasztok! Ezt keresünk, ez a rükverc kapcsoló. Ehhez, hogy ehhez hozzájussunk, el kell távolítanunk ezt, és később, amikor kihagyjuk itt és itt kell majd kiakasztani, de egyébként ez csak így bele van helyezve. Segítségét kértem, ugye itt megnézzük, hogy van-e töltés, működik-e.